megy. Járőrözik. Na sziasztok, közben elindultunk. Ó, nézzétek milyen érdekes növényzet. Elindultunk valahova. És figyeljétek a rendőrök itt, hogy járnak. Igen, sapka nélkül van. Jó. Látjátok? Szárítanak valamit. Nem tudjuk, olyan volt, mint a dió. Itt jobbra. Jobbra, balra. Jobbra. Balra. Jobbra. Balra. Vagy balra, bocsi. Jöjj. Nem, milyen óra megyek. Ilyen ülő alkalmatosságok vannak. Ott volt egy bolt, hogy Norbi mondta, hogy nincs bolt, de van. Tegnap van a fán? Fán? Ott van, szeret a fán. A fán? Fán. Fán. Halló? Itt is van egy bolt, tessék. Norbi azt mondja mindig, hogy nincs bolt. Közben itt nem tudjuk, hogy jobb Kinek van elsőbsége, azt nem tudom, hogy én megyek. Nem tudjuk, hogy jobb készszabály van, vagy bal készszabály. Mert ugye itt fordított közlekedés van, de hogy ilyenkor kinek van elsőbsége? Mert itt már jobbról is elsőbséget kellett adjunk valakinek, meg balról is, úgyhogy... A rendőrre majdnem karamboloztam. A rendőrrel majdnem összekaramboloztunk. Azt sem tudja, merre van arccal amúgy. Nem, ő se tudja itt, hogy... Nézd meg, mondom. Jó, így de gyönyörű. Na innen most balra. Na, erre balra? Jobbra? Jobbra. Balra. Melyik a jobb? Neked? Mert nem tudod neked melyik a jobb. Ugye? Mert ezek mennek. Itt erre nem jártunk erre még nem? Erre nem. Mindig ott a másik, ők is fordulnak vissza. Jó, itt akarsz állni, vagy? Nem, csak megnéztem, hogy mi van. Lehet, hogy vége van, lehet, hogy mások felett tényleg. Azért fordulok, hogy vége van. Meg kellene nézni, hogy hol van a torony, mert én a toronyhoz... Ó, de szép ülő alkalmatosságok vannak itt, tényleg itt nem is voltunk. Igen. Viszont arra fele kell menni? Erre már nem, ott a torony, akkor visszafele megyünk Norbi a izéhez. Akkor merre menjek? Meg kell fordulni, ott van a torony. És a torony... megint vissza? Igen. Ó, megbolondik, komolyan mondom. Ó, itt a rivispire, itt meg elítsesek, ne! Menj már! Jó. Na, most merre menjek? Egyenesen? Atya úristen, igen, egyenesen. Jaj. Kikészít ez a motor. Már megint, ugye ez már láttam. Megint jön. Norbi csak 600-al lakott, biztos, hogy láttad már az elmúlt napokban. Nézd a kicsi gyereket. Nézd, hogy tudja kapaszkodás nélkül, meg azt se tudja, mit fogjak, hogy le ne essek innen. Ugye ez majd hatalmas gödrök vannak, Norbi. Egy mód, arra nem menj bele. Na, megállunk és megnézzük, hogy néz ki a park. Jó, itt van egy nagyon szép. Jó, de gyönyörű. Itt álljunk meg. Én nem tudom. Ez is rendőr? A rendőrség ott vet. Rendőr. Igen, és innen meg már ismerős nekem, mert innen egyenesen mentünk tovább. Meg akarsz itt állni? Annyira nem. Igen, így van ez. Itt van szerintünk ilyen szeméttelep. De mutassam. Vagy nem tudjuk, hogy mi lehet ez, de ilyen ócskavasaktól arról nem beszéltünk még, hogy mi itt a hivatalos nyelv. Mert nem is tudjuk. Ezért nem beszéltünk róla. Igen. Utána néztük, hogy mi itt a hivatalos nyelv. Na ezért nem beszéltünk róla. Elfelejtettük, hogy ezért nem mondtuk. Jó, hogy te is mondod itt. Mert hallottuk, hogy ugye nem arabul beszélnek. Igen. Nem is angolul. Nem is angolul, egyértelmű. De nem is indiaiul. De amúgy Ázsiához tartozik. Új, az is nagyon szép volt. Amúgy Ázsiához tartozik, de van valami, hát nem tudom, tegnap este olvastuk, már fáradtak voltunk és nem bírtuk megjegyezni. Meg amúgy is sosem életemben hallottam ezt. Nem, ezt a szót életünkben hallottuk, ezt a nyelvet, milyen nyelven beszélnek. Úgyhogy ja. Itt is épül most egy hotel, nézd. De nyugodtan kérdezhettek, aztán válaszolunk, amit tudunk. Igen. Jaj, a kommentekben nyugodtan tegyetek fel kérdéseket. Nézzétek, itt is épül egy hotel, ott bejebb is. Ott az a fehér sincs még elkészülve. Itt emögött szintén, ott áll egy, ami épül, mellette úgy szintén, a háta mögött úgy szintén. Tehát amerre itt járunk tulajdonképpen. Szerintem erre mi már jártunk, nem? Erre persze, itt jöttünk ki már. De most akkor jó helyen vagyunk? Mindenhol jártunk már szerintem itt ezen a kis Itt egy autó, te! Most látok először itt autót. Egy Toyota. Nézzétek! Ne, ott bent is van egy valami. Csak van itt autó. Suzuki. Itt is van egy bepukkant. Igen, majmot nem láttunk még. De szerintem itt
nincsenek is majmok. Nincsenek majmok? Nem. Valaki meg fog előzni, úgyhogy maradj itt ezen az oldalon. Oké. Maradok. Maradj. Jó, neked könnyű olyan motorra, várja, jövök én is. Nem már, ne csináld már. Hogy ne? Mi el fogunk esni, 100%. 100%. Én már látom, hogy repülünk. Én is. Ő itt nőtt fel, ő ismeri minden bokrot. Azt hiszem, hogy 25 km/h volt a legtöbb. Norbinak azt mondja, amit ezzel a motorral ment, úgyhogy nem lehet mondani, hogy kinyomtuk a szemét. Hát nem. Jaj. Nem tapostam neki. Nem. Hát itt nem is mehetek a dzsungelbe, nem tudom, az az ő Nem, az ebben itt Jaj, hullanak nézd oda lefele már. a kókuszgolyók. Van még egy után taxi, vagy mi Na ez? nézd oda. Nézd már. Jó. Itt volt. Állj. Stop. Oké. Látok egy Jó, állatot. jó, menjünk. Ezt nézzétek, mit véltem felfedezni. Persze a kis rákokon kívül. Amúgy szeretném nektek megmutatni. Mezitláb vagyok. I'm fine, thanks. Thanks. Perfect. Yes. All perfect, thank you so much. Jaj, de cuki. Jó. Cuki. Ezt leugrok. Nézd, hogy szalad. Egy kis tyík. Ez a szállodai dolgozó, Igen. vagy a szállodából a csávó. Jaj. Láttad? Sikerült felvennem. Oké. Felülünk, és ezt megvárjuk, amíg elmegy. Megtalált minket. Na, leparkoltuk a kis szekerünket. A rettenetet. És jövünk itt kifelé. Horgászhely? Tényleg? A gyönyörű, pont erre fog lemenni a nap. Na. Szupi. Igen, a mi szállodánk felől arra van kelet, arra kell, és itt fog lenyugodni, és mivel látjátok, hogy szinte felhő nincs az égen, én szerintem jó, hogy megvártok. Ja, meg hát igen, nem csak a fáradtság, hanem tegnapi nap ugye teljesen be volt borulva, néztük mi a naplementét, de semmit az ég egyet a világon nem láttunk belőle. A felhők mögé valamikor csak úgy bebukott a nap, de most szerintem tökéletes lesz. Na ezért mondtam, hogy jövök Mezitláb, ugyanis leszállunk ott a nem lebetonozott parkolóban, és innestől kezdve végig homokon megy az ember. Na most mutassuk meg Norbinak a lábát, amiről beszéltem, a piros harisnya? A nerc harisnya? Beadta neki. Várjál, fordulj csak úgy, ez az. Ezt nézzétek. Olyan, mintha meg lenne festve. A vonal olyan nyílegyenes, mint a vonalhúzóval húzta volna. Igen, szopfix. Na, mint ahogy ígértük. Itt vagyunk a naplementénél, várunk még egy kicsit. És nem tudom, látjátok, de szerintem igen, látszik, hogy egy gyönyörű szép szivárvány van. Itt a hátunk mögött, telibe. Talán látszik. Gyönyörű fotókat tudtam róla készíteni, megörökítettem. Gondoltuk, addig picit vlogolunk, kicsit igen, amíg itt várunk, ugyanis gondolkodtunk rajta, hogy belemenjünk a vízbe, de mint mutattam, látjátok, hogy Norbi hogy néz ki. Attól függetlenül lehetett. És a majd este is belemegyünk. Belemegyünk. Mennyien jönnek nézni a naplementét, úristen. Ezt meg kell, hogy mutassam nektek erre egy picit. Igen, mindenki jön megnéz a naplementét. Rengeteg ember jön megnézni a naplementét. Na igen. Igen. Mit akartunk először is, amiről szeretünk volna beszélni, hogy megköszönjük azt a nagyon, nagyon, számunkra nekünk nagyon igen, sok, nekünk igen, nagyon sok megtekintést, és képzeljétek el, megvan a közel 1000 megtekintésünk 5 nap alatt. Igen, ami jónak számít, úgy ami gondolom. Nagyon jónak számít, és igen. Örülünk, hogy kíváncsiak vagytok ránk, és reméljük, hogy valamelyest szimpatikusak vagyunk nektek, vagy tudunk átadni abból. Tudunk egy kis pluszt adni, egy kis pozitív. Így van, abból, ami bennünk van, amilyenek mi vagyunk, vagy hogy egy picit így kamerán keresztül esetleg meg tudtok ismerni bennünket. Kaptunk egy nagyon-nagyon kedves kommentet az első videónk alá. Ő volt az első kommentelőnk, aki azt írta, hogy nagyon örül, hogy megismert minket, és hogy a férjével nézték a videónkat. Innen is köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük, és nagyon azt mondtam éppen Norbinak, hogy igen, ha már 2 embernek boldogságot okoztunk az életébe, hogy át tudtunk egy kicsit adni magunkból, akkor nekünk már megérte. Nyilván a családunkon kívül, mert a családunk így is úgy is szeret minket, teljesen mindegy, hogy most vlogolunk vagy nem.
feltöltünk valamit, Egyébként vagy nem. mai napig nem tudjuk azt se, hogy jött az ötlet. Egyszerűen... Nem. De régóta játszódott a gondolat tulajdonképpen igen. a fejünkben, nekem legalábbis. Igen, de aztán mindig úgy elhessegettük, hogy majd egyszer talán nem nekünk való ez. És nem tudjuk, azt se tudjuk, hogy működik, mi ehhez már öregek vagyunk, mi ebből igen. már kiöregettünk. Igen. Ez senki már nem volna rá kíváncsi. Igen, ki lenne ránk kíváncsi. Igen. És 5-6 napja ezelőtt feküdtem az ágyba és néztem egy Poles Ádám, azt hiszem Poles Ádámnak egy videóját. Ábel, Poles Ábel, igen. És valahogy úgy gondoltam, hogy ezt jól megpróbál nekünk is. Pont megyünk most Maldívra, igen, és ez pont így kezdésnek jól jönne, kiadná. Igen. És beszéltem a ChatGPT-ről, hogy kezdjünk ennek neki, mi kell hozzá. Ugye a GoPro adott volt, előtte vettük meg, drón adott volt, előtte pár nappal vettük meg, és nyilván mi kellettünk még hozzá, és az, hogy a kamera forogjon. A vágás azt tanulom, nyilván látszik a videókon, hogy még nagyon kezdetlegesek, telefonnal vágom egyelőre, nincs nálam laptop, úgyhogy amit ki tudok hozni a telefonból... Azt mondta Norbi, hogy bocsáss meg, azon nagyon nehéz, azt mondta igen, Norbi, nagyon nehéz kézzel, hogy hol vágjam el a videót, igen, nagyon nehéz. Én szerintem tökéletesen csinálod. Hát, majd otthonról, köszönöm. Otthonról majd számítógépre sokkal jobb lesz, remélem, de nyilván tanulom. Úgyhogy, ja. Igen, elkezdtük tulajdonképpen tényleg a semmiből, vagy a semmivel, vagy tényleg mindenféle tapasztalat, minden nélkül, és örülünk tényleg, hogyha egy kicsit átjön nektek belőle valami. Most egy picit átunk magunkból. Igen, vagy abból esetleg ahol vagyunk, ugye, igen. És láthatjátok úgymond itt tudtok, és ezt idézőjelesen, itt tudtok lenni velünk egy igen, kicsit. mert egyébként mi is rengeteg ilyen videót megnéztünk, rengeteget például Poles Ádám, jól mondom, mert mondjam rosszul. Ábel, Poles, mindig rosszul mondom. Meg Herceg Milán, tehát sok Balugasztróik, így van, tehát nagyon sok motivációt adtak ezek a vloggerek, youtuberek, nem is tudom minek nevezzem őket. És nagyon szeretjük őket, így van. egyiket. És egész egyszerűen előtt merítettünk belőlük, lehet mondani. Igen. És természetesen nem felejtettük el, hogy ígértük nektek, és hogyha szeretnétek, de akkor azt tényleg írjátok meg viszont a kommentbe, különben nem csinálunk róla videót, hogy... De szigorú vagy. Igen, muszáj, mert nem írnak a kommentbe akkor semmit, hogy... Azt akartam mondani, hogy igen, hogy szeretnétek-e egy olyan videót, hogy csináljunk, hogy egy összegzés, hogy nekünk mennyibe került Maldív-szigetek, Cancún Púder, mert ugye azért, bocsánat meg, mert azért mindenki úgy van vele, hogy azért az anyagiak fontosak, igen. Tehát mindenki azt szeretné persze. Legelőször tudni, igen. Hogy mennyibe. De ha kíváncsiak vagyok rá, őszintén elmondunk mindent, repülőjegytől, szállástól, egészen az induláson napjától, igen. Egészen idáig. Az utolsó kiadásig, ugye, igen. Hála jó Istennek mindenhol tudtunk kártyával fizetni. Igen, ez fontos egyébként. Igen, és az online nem, a kisboltban tegnap nem, igaz. A kisboltban igaz. Csak készpénzt fogadnak el, de a szállodánkban van, képzeljétek el, váltó. A portán váltják igen, a pénzt. És azért nagyon jó ez a szálloda, és hogyha esetleg jöttök Maldívra, és azon belül ide Digurára szeretnétek jönni, akkor ajánljuk nektek tényleg ezt a Lonuhiri szállodát, mert egy az, hogy ahogy kiszálltuk a speedboatból, csak igen, hát mentek 10-20 métert, és már ott van a szálloda, igen. Tehát onnan már nem kell még nem tudom merre kacskaringózni. A második az, hogy lehet náluk biciklit és robogót is bérelni, nagyon praktikus. Van nekik pénzváltójuk, van nekik saját éttermük, tehát hogyha valahova el szeretnétek menni, pizza is van náluk, Norbi például első nap pizzát evett. És az Infinity Pool-tól megkezdve láttátok a személyzet, 10 csillag, tehát egész egyszerűen minden nap kérdezik, hogy mire van szükség. Igen, tényleg le az összes kalappal. És azt is hozzá kell tegyük, hogy ez a szálloda egy pár éve épült. Tehát teljesen új. Hogyha esetleg a booking.com-on, még majdnem azt mondtam nem találtok annyi értékelést, az nem azért van, mert nem jó a szálloda, hanem mert még annyira újak, hogy nem igazán értékelték őket. Igen. És amit még akartam mondani, nagyon sokszor német szó jut eszedbe vagy eszünkbe. Ezt nem azért csináljuk, mert nem eljátszuk azt, hogy nem tudom milyen nagy németek vagyunk, és már nem tudunk magyarul, és elfelejtettük a szavakat. Egész egyszerűen 9 éve most, hogy Németországban több mint 9 éve.
és nagyon sok szót már csak németül használunk, és ezért nem felejtettük el, csak hamarabb jön a szánkra, amikor így folyamatosan Bizonyos kell szavak. beszélni. Igen. Bizonyos szavak. Igen. Tehát ne értsetek félre, hogy mi annyira, nem tudom, megjátszuk magunkat, hogy Isten már csak németül tudnak ők beszélni. Nem, tényleg nem. Az viszont igaz, hogy 9 évvel ezelőtt, mikor még csak magyarul beszéltünk, sokkal a szókincsünk sokkal... Igen, ezt én is mondtam. Sokkal színesebb volt, választékosabb volt a szókincsünk, és én is azt veszem észre magamon, hogy elég sok szép magyar szót, mert a magyar nyelvnél szerintem, és most nem azért, mert hogy a miénk tényleg, de egyszerűen meg nehezebb is nagyon egyébként, azt tudtátok, hogy a világon az első háromban benne van, és nem is tudom, hogy nem akarom most hülyeséget mondani, 5 vagy 6 vagy 7 ezer nyelv, különböző nyelv van a világon. Igen. És ez tényleg, ezt jó, hogy Norbi felhozta, mert erre én is egyszer ki szerettem volna aztán térni, hogy ugye én nekem pedig a német nyelv rettenetesen intenzíven van benne az életemben, ugyanis óvodában dolgozok, nem tudom, lehet, hogy valaki tudja, aki ismerősök nézik, most már 5. éve, több mint 5 éve átléptem az 5-öt, és én nekem ugye rettenetesen sokat kell a gyerekekkel, tehát nekem olvasnom kell, mondókát, verset. Kisgyerek tőle tanulnak egyébként beszélni. Így van, tehát a foglalkozásoktól megkezdve, amiket tartok, foglalkozásokat, matematikát szoktam tartani, énekzenét szoktam tartani, gyerekjógát szoktam tartani, kreatív foglalkozást szoktam tartani, tehát azért nekem ezt mind németül, nekem borzasztóan intenzíven benne van a német az életemben, és ugye az az igazság, hogy nekünk magyar barátaink nincsenek is kint. Tehát senki magyar, csak németül tudunk bármivel német, tényleg az ismerősök kint, a szomszédok, mindenki német. Egyébként azt, bocsánat, hogy szóval vágtam, elmeséltük, hogy akikkel találkoztunk, majdnem mondom Shanghaiba, Sharjah-ban, ugye egy német fiatal reméljük, pár. ott is leszünk, Shanghaiba tervezzük. Így van, ha látják a videót innen is üdvözlünk benneteket és várunk. Igen. Elmentek, most fogtok megérkezni pár perc múlva. 10 perc múlva szálltok. Igen, képzeljétek el, hogy ők elmentek egy másik szigetre, mikor megérkeztünk a Maldivra, és majd napon jönnek ide erre a szigetre hozzánk, hogy mennyire kicsi a világ, hogy egyre fel utaztunk, lekéstük, elmentünk ugye Dubájba együtt, ott ismerkedtünk meg. Hát nem már tulajdonképpen a repülőtéren, Sharjah-nál repülőtéren megismerkedtünk, igen, és akkor onnan elraktak minket közösen egy szállodába, egy apartmanba, és azon kívül persze külön szobája volt mindenkinek, meg külön fürdőszoba, de egy apartmanban voltunk mindannyian. Együtt mentünk el Dubájba, együtt mentünk vissza Sharjahba, együtt mentünk a repülőtérre, együtt repültünk ide a Maldivra. És itt elváltunk, mikor megérkeztünk, ők elmentek egy szigetre, mi jöttünk ide Digurára, és ugye ők mondták, hogy szombaton, tehát ma fognak tovább repülni, hajózni ide hozzánk Digurára, és találkozunk, remélem. Azt képzeljétek el, bocsáss meg, hogy mekkora Németország, és úgy képzeljétek el, hogy onnan tőlünk egy olyan 50 kilométerre laknak. Igen. Mennyire kicsi a világ. Igen, otthon is találkozunk, majd összefutunk, megbeszéltük, itthon is majd összefut. És csak oda akartam csatolni, hogy magyarokkal nem nagyon beszélgetünk, és ezért sokszor nehéz keresni a szavakat. Tehát tulajdonképpen a családon kívül azt lehet mondani, a családon kívül mi senki mással nem beszélünk magyarul, abszolút. Ugye ezért elnézést kérünk, gyakorlunk, próbálunk így most, hogy magyarul kicsikét jobban beszélgetünk, így talán egy kicsikét majd belejövünk is. Igen, ez így van. Úgyhogy tényleg nem, ahogy Norbi mondta, nem ilyen fancy-zésből, meg nem tudom. Sokan elmennek Amerikába és egy hét múlva hazajönnek, és akkor már angol akcentussal, amerikai akcentussal beszélgetnek, nyilván nekünk, tehát nem erre a részre akartam. Nem. Úgyhogy bocsánatot kérünk, ha egy-két szó tényleg kicsúszik, vagy egész egyszerűen nem tudjuk a magyar megfelelőjét, mert például Magyarországon nekünk nem volt ilyen vaszasú. Igen, azt tudom, hogy magyarul a neve. Igen, pont Norbinak az édesanyjával telefonáltunk tegnap, és őt kellett megkérdezem, hogy mondom, hogy van ez, és azt mondja, hogy a vízicipő. Sosem mondtad ezt ki, mert mi Magyarországon ezt így van, nem használtuk, mert ahonnan mi jövünk, ott nem kellett vízicipő. Reméljük, tényleg így kell mondani, hogy vízicipő. Reméljük. Tengeri cipő. Úszócipő? Úszócipő, az is lehet. Na mindegy. Nem. Majd írjátok meg kérlek a kommentekbe, tanítsatok magyarul. Mert nem tudom. A 100 is egy a vége, ez csak egy zárójel bezárva akartam, hogy nehogy bárki is. Ezt jó, hogy felhoztad, ezt én is szerettem volna már kitérni. Valahogy igen, megveregetett. Ha nincs leírva a vállad, és hozzád lehet érni. Vagy holnap. Igen, csak jönnek. Ennyi embert nem láttunk az elmúlt 2-3 napra. Ez az, nem láttunk ennyi embert. Nem tudom, hogy honnan jön ennyi. Igen. És hol voltak eddig? Nem tudom képzelni, de biztos látjátok rá a térben, hogy folyamatosan jönnek. Igen.
Na hát még ez biztos tart egy darabig, még a naplemegy szerintem még egy óra hossza, most van ugye 6 óra. De remélem, hogy itt ezt a szivárványt itt körbe láttátok, mert annyira gyönyörű volt.